Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt egy Kukirin G2 Ultra. És hát mondták, ide küldik, mondtam jó, meg is jött. Kezdjük azzal, mennyibe kerül, mert lehet, hogy ezen a ponton elhagyod ezt a videót, vagy éppen pont felkeltem az érdeklődésedet. Ez 670 euróba kerül, ami 253-4 ezer forint, és van egy kis kuponkód, amit a leírásra megtaláltok, az mínusz 30 euró, ami 243 ezer forintra le lehet leverni az árát. Tehát ennyiért kapsz egy olyan rollert, ami két motoros, 2x800 wattos, 10 hüvelykes defektűrű abroncsokon gurul, első-hátsó felfüggesztése van benne egy 18 amperórás akkumulátor, ami 48 voltos, és egyébként pedig, hát mint látjátok, ez egy relatív nagy és drabális roller, 30 kg-ot nyom a mérlegen, és 120 kg terhelhetősége. Na, szuper, elmondtam mindent, be is lehet zárni, de igazából pont az a lényeg, és ennek a videónak is az lenne a célja, hogy elmagyarázzam nektek, hogy ez egy nagyon csábító árfekvésű gép, nagyon erős gép, relatív jó az útfekvése is egyébként, de hogy nem véletlenül kerül annyira mennyibe, mert hogy nem csak az befolyásolja egy rollernek a megítélését, hogy mennyiért mit kínál, hanem az is, hogy azt hogyan kínálja, és ebből a szempontból azért az a Kukirin G2 Ultra, hát mondjuk azt, hogy vannak pro és kontra érvek, és akkor megpróbáltam ezt nagyon udvariasan megfogalmazni. Na, hát ugye az első dolog, amit látni kell, azt nem is onnan fogjátok látni, hanem idehozom a kamerát, és innen fogjátok látni. Szóval, az első dolog, amit látni kell, hogyha ráadom a gyújtást, akkor látjátok, hogy egy ilyen széles vásznú kijelzője van, ami érintésérzékeny egyébként, vannak itt gombok, például a turbo, amit kikapcsoltam, mert megőrültem tőle. Meg lehet váltani üzemmódot, amit ezzel a gombbal tehetsz meg, és akkor van az Eco, a Sport és a Race, de ha nem akarsz itt a menet közben szórakozni, akkor ha kétszer megnyomod ezt a multifunkciós gombot, akkor ezzel is itt van. És van még egy ilyen set gomb, amivel lehet mérföldre átállítani a dolgokat, ha pedig hosszan nyomod, akkor a zéro startot tudod bekapcsolni. Itt pedig van egy ilyen cruise gomb is, amivel pedig ugye a tempót tudod állítani, és egyébként ennyi a dolog. De ha itt megnézitek ezt a kezelőszervet, akkor azt látjátok, hogy van egy kis kallantyú, ez itt, ez az index. Most indexelünk, amit ez az indikátor visszajelez, de hogy hol az index, azt két helyen találod meg. Egyrészt megtalálod elől, és most megfordulunk itt, és látod, hogy ott villog a pilács a kormány alatt. Hát ennek a láthatósága azért véleményes, de azonban ez mindig a láthatóbb dolog, mint amit hátul produkál a gép. De itt viszont a hátsó piros lámpának a szélét szintén pirosan villogtatja, ilyen amerikai módra, csak hát ebből aztán tényleg semmi nem látszik a közlekedők számára, szóval hát az indexet azt rárakták, de minek? Ez a gombunk, ez a duda, dudáltam, ez pedig a lámpa, hát nagyon nagy dolog, és itt a másik oldalon van egy hüvelykújas gázkarunk, aminek az adagolhatósága turbomódba, meg részmódba egészen nagyon gyenge, tehát hogy óriásokat ugrik a roller, de hogyha te ilyen sima sportmódban vagy, akkor igazából király. És van nekünk két fékkarunk, hát ezek sajnos nem hidraulikus, hanem bovdenes tárcsafékek. Szarul is vannak beállítva gyárilag, mert ugye tökig beton húzni, ez nem oké, tehát ezen húzni kéne. A másik oldalon ugyanez a szitus, sőt, ez még gyengébb. Tehát ez nem csak az, hogy most gyárilag be kéne állítsad, hanem hogy egyébként is állandóan utána kell állítgatni, mert hogy ugye itt mindig ezt a bovdent kicsit kell húznod annak érdekében, hogy a fékhatás mindig rendben legyen, és hát ugye alapvetően egyébként is az van, hogy egy ilyen teljesítményű és tömegű rollerre a bovdenes tárcsafék az egyszerűen nem illik, tehát hogy ez már az a kategória, amihez nagyon-nagyon-nagyon szükség lenne egy hidraulikus fékre. Van egy óriási széles nagy trapring, ezen nagyon jó állni egyébként, és egy hatalmas nagy hátsó fellépő is van hozzá. Ezt a hátsó sárányot én raktam rá föl utólag, ezt nem kötelező, de hakrot tett fel rá, és ugye elől is, meg hátul is van motor. Na most, amit a futóműről kell tudni, és ez ugye egy kardinális kérdés egy Kukirin rollernél, az az, hogy ez a futómű, ez itt konkrétan, ez egy az egyben a G2-ről jön, És a G2 egyébként nem volt egy rossz gép, tehát ez nem akart megölni annyira, mint a G4, szóval, hogy igazából ezzel nincsen probléma, kicsit keményre van állítva a rugó, és nem is nagyon tud állítani, csak hogyha kicseréled ugye a rugót benne. Viszont a G2 futóművére gyakorlatilag rácsaroztak egy másik kormányoszlopot,
amitől ultra lett az ultra. Amivel az a baj, hogy hát itt, ahol rácsavarozták, ez nem sikerült túl jól. Nem csak azért, mert ez nem képez egy egységes egészet, hanem azért sem, mert ugye van ez a 4 csavarodító oldalt, hát a Kukirin soha nem használ menetrögzítőt, viszont szétolajozza az egészet. Szóval, ha azt akarod, hogy ez ne kezdjenek kotyogni rögtön az elején, mint ahogy egyébként gyárilag már kotyog, akkor minden 4-et leszel szíves kicsavarni, megtürülgetni, esetleg alkoholba beáztatgatni, hogy lejöjjön róla minden olajozás, megvárni, míg megszárad, és akkor utána menetrögzítővel visszarakni, szépen lassan, és aztán hagyni egy napig, hogy összeálljon, mint a majonéz, és akkor talán jó lesz, meg hát hosszú távra azért ezt érdemes megcsinálni, mert különben elég hamar el fognak nyíródni ezek a dolgok, meg az elkezd az egész koronászor lötyögni, meg kotyogni, és ez sajnos már most is csinálja, hát és éppen nem tudom mutatni, de menet közben iszonyú módon nyöszörög. Szóval, hogy ez egyáltalán nem egy jó konstrukció, vagy legalábbis mindenképpen dolgoznod kell rajta annak érdekében, hogy jobb legyen. Szóval, hát ez ilyen klasszik Kukirin. Van még egy trükk, amit itt ezzel az óriási kijelzővel kapcsolatban el kell mondjak, hogy van hangfal, itt alul van 2 kis hangszóró nyílás, és ez egy Bluetooth hangfal, tehát tudod kötni a telefonodat, és szól rajta a zene, mármint a telefonodra tudod irányítani, ami nagyon gyenge minőségben van, tehát hogy igazából nem érzem, hogy lenne különösebb hozzáadott értéke. Egyrészt állati kretén, hogy a rollered egy hangfal, másrészt pedig, ha 10-nél gyorsabban mész, akkor nem fogsz hallani semmit, mert annyira béna. Szóval, hogy én ezt nem erőltettem volna, de mindenképpen benne van, viszont sem applikáció, sem Apple Find, sem egyéb bigyó nincsen, tehát a Bluetooth funkció az a hangfal funkcióra korlátozódik, ezt tudja hozni, ezt tudja nyújtani. Jó, és akkor hát ugye az van, hogy vettem a bátorságot, és szétszedtem, belenéztem, hogy mi van a trepni alatt, és egy kicsit lehet, hogy ez hiba volt. Na jó, leszedtem a trepnit, illetve hát ugye a trepni tetejét, 8 csavar, és utána belátsz a vezérlőhöz, meg az aksihoz, és van egy pár problémám. Az egyik az, hogy van ez a helyes kis kábel így középen, ami így az aksi tetején húzódik keresztbe. Ez kapásból problémás, mert így gyakorlatilag, ugye ha visszarakom a trepnit, akkor a trepni teteje rászorítja az akkumulátorra ezt a kábelt, némi zögykörődés után ez szépen szét fog nyíródni. Ennek a helye szerintem tervezésileg itt lenne, de hát ez sem egy életbiztosítás, szóval, hogy ez önmagában ez hiba, tehát ezt nem szabadna így csinálni. A másik, nem mutassam meg, itt van egy kábelem, ott ez már szét van nyírva, tehát, hogy a rollerben alig van valamennyi kilométer, és már látszik, hogy ott úgy sikerült gyárilag, csak a fókuszt találjuk meg, úgy sikerült gyárilag ezt bekötni, hogy itt már meg van törve a kábel, és szét is nyílt rajta a burkolat, és van látod benne a fémet is, szóval, hogy ez nem egy életbiztosítás egyáltalán. De egyébként is ez a rész az állati kusza, nem is szépek a csatlakozások, meg ugye vannak ilyen nagyon erős kanyarok benne, mint ez. Ugye itt ez alatt a műanyag idom alatt van a 2 vezérlő, ugye 2 motoros roller van, 2 vezérlőd van, amik alulról a fémhez vannak felfogatva. Ezzel az a probléma, hogy nagyon szűk helyre vannak ide bezsúfolva, és nincsen semmilyen szellőzése ugye ennek az egész doboznak, ami miatt hát ezek hajlamosak túlmelegedni akkor, hogyha mondjuk nagyon sokáig mész fölfelé nyílgázon egy hegyen. Most én ezt próbáltam, mentem pár kilométert fixen fölfelé, nekem nem melegedett túl, de hát ugye most március van, még azért nincs annyira meleg, de hogyha forró az aszfalt, ami itt most parketta, de ha forró az aszfalt, meg forró a levegő, akkor előfordul, hogy túlmelegszik. Ebben van egy elektronika, ami a túlmelegedésről szól neked, tehát a kijelzőn van neki egy piktogramja, de azért alapvetően az egész dolog ez nagyon Kukirin, tehát hogy itt ez ilyen, látod, hogy be vannak hányvéd a kábelek, és ráadásul ez kapásból kritikus, és nem szabadna, ilyennek egyszerűen nem szabadna lenni a roller belsejében, ez nagyon hamar okozhat zárlatot. Vagyis az van, hogy ez megint egy olyan jószág, hogy, és mindenki ezt mondja ezekről a Kukirin gépekről, vagy szerencséd van vele, vagy nem, de hát ugye ez egy kétesélyes dolog, tehát hogyha éppen jó napjuk volt azoknak, akik összerakták ezt valahol Kínába, akkor rendben vannak a kábelek, meg úgy össze van rakva rendesen, meg vannak húzva csavarok, ha meg szarnapjuk volt, akkor egy hitvány cucc lesz belülről. Szóval én azt mondom, hogy ha úgy döntesz, hogy vennél egy ilyen gépet, akkor az első dolog az, hogy megkapod, szétszeded, és összerakod újra. Egyrészt ugye itt a kormányoszlop csatlakozást, másrészt pedig vedd a fáradtságot, csavar lesz a 8 csavart, nem olyan nagy ügy, nézd be a trepni alá,
egyrészt nézd meg, hogy vannak elhelyezve a kábelek, másrészt nézd meg, hogy nincs benne bármilyen sérülés, és ha van, akkor mindenképpen jelezd ugye a forgalmazónak, akitől vásároltad, mert egy elnyírt kábel az zárlatot tud okozni, ha most ami itt van, ugye nekem az nem a fő kábel, ami el van nyírva, hanem csak egy ilyen halszenzor, azzal maximum csak annyit történik, hogy megáll a roller, de ha egy vastagabb kábel van elnyírva, akkor az még akár ilyen tűzveszélyes kategóriába is esik. Tehát ez ilyen szempontból azért ez egy elég masszív csalódás, viszont nem egy óriási meglepetés, de mindenképpen azon, hogy ezt ellenőrizni kell, mert anélkül én nem feltétlenül indulnék el vele. Na most, ha viszont már indultál vele, és mész, akkor viszont van más típusú tapasztalatod. Egyrészt az, hogy a G2 futómű annak idején az nem volt egy rossz futómű, és ez most is így van, ez egy relatív stabil roller. Nem mondom, hogy tudja azt, mint mondjuk egy jó Segway, de azért nem életveszélyes. Gyorsan is tudsz vele haladni, nem okoznak gondot az úthibák. Egy picit fura, hogy a középértékbe vissza akar mindig térni a kormány, tehát itt a legvégén, amikor fordítod, akkor itt van egy ilyen kis fixálási pont, hogy kevésbé mozogjon el menet közben, de egyébként nem zavaró, meg igazából együtt lehet vele élni, és a rugózása meg relatív kemény, vagyis nem térdel be annyira, mint más gyártók más termékei, emiatt egy picit rázkódik is. Pont ez a rázkódás miatt fontos lenne, hogy a kábelek rendesen el legyenek vezetve, és ne legyenek egymáshoz a dolgok így a trepti alatt sem. Szóval egy kicsit keményre van véve, de egyáltalán nem bántó, szóval igazából relatív jól lehet vele haladni itt a budapesti infrastruktúrán is, már bármennyire is foghíjasnak tekinthető az. Meg terepen semmilyen zavarba, murván, földúton igazából vállalható, csak egy picit jobban fog rázni, mint amennyire számítasz szerintem. Ami a stabilitást illeti, ugye 50 km/h a maximális sebessége, ezt relatív gyorsan eléri turbo módban, meg race módban, és a stabilan tartja is egyébként. Nagyon jó az emelkedő mászási képessége, fölmentem vele a Jánoshegyig, és hát igazából sehol nem jött zavarba. A legmeredekebb budapesti utcákon is egy 25-30 km/h sebességet el tudtam vele érni, én ugye 85-86 kg vagyok, plusz a hátizsákom, szóval egy ilyen tömegű emberrel ezt meg tudja hozni. Hatótávra azt mondja a Kukirin, hogy 55 km, én azt mondom, hogy 30. Nyilván függ a felhasználás módjától, meg attól, hogy hány kiló vagy, meg milyen az idő, de igazából hát szerintem egy kicsit túlzás, amit így gyárilag ráírnak. Biztos van olyan metrika, amivel kimérik és kijön, de általános használat során szerintem ez nem jön ki belőle, hanem inkább mondjuk azt, hogy 30-35 km, azt stabilan tudja hozni, és azzal tudsz kalkulálni. A töltővel a feltöltés 9 órát vesz igénybe 0-ról 100%-ra. Na most, ami az üzemmódok kapcsán fontos, ha a turmót bekapcsolod, akkor nagyon izgága lesz ez a gázkar. Tehát nagyon el akar indulni a roller állandóan, egy kicsit érsz hozzá is már elpörögnek a kerekek gyakorlatilag. Szóval én szerintem arra nincs kifejezetten szükséged, maximum hegymenetnél, és a részmóddal ugyanaz a helyzet. Ha sima sportmódban vagy, az is egy nagyon kellemes gyorsulást biztosít a számodra, sokkal jobban nadagolható gázkart is, sokkal finomabban tudsz vele manőverezni, de én inkább azt mondanám, hogy az a standard ügymenet is abban érdemes használni. Ha versenyezgetni akarsz, akkor igen, ott van neked a részmód, hogyha szeretnéd, de az inkább ilyen ökörködésre van. Standard közlekedés mellett a sportmóddal te abszolút boldog leszel, és bőven fogod azt érezni, hogy van elég erő a gépbe, és tényleg abból a szempontból egy szavam nem lehet, hogy ennyi pénzért ez egy nagyon erős masina, attól, hogy két motoros, attól alapvetően azon, hogy tényleg nagyon egyenletesen adja le a teljesítményt, és tök jól balanszol, és igazából aminek én tényleg nagyon tudtam örülni, hogy a legmeredekebb utcákon is haza tudtam vele menni, és ezt nem minden roller tudja megcsinálni, de van cserébe egy csomó kompromisszum, amit el kell neki nézzél. Úgyhogy az az én verdiktem, hogy megint azon, hogy a hardware az úgy így részegységenként nézve rendben van. Erős motor, hát nem mondom, hogy nagy aksi, de mondjuk egy adekvát méretű akkumulátor, egy relatív jól sikerült első futómű, ami tényleg a Kukirinhez képest egy magasabb szint, ugye a G2-ről vették át. Szerintem jó pofa ez a széles kijelző, legalábbis látványos, hangszórónak semmi értelme nincs, de mindegy. Tettek rá valami indexszerűséget is, viszont hiba, hogy a fékkarok azok nem hidraulikusak, ez mindenképpen probléma, és hát ugye az általános összeszerelési minőség és a minőségérzet az, amivel nekem a legtöbb problémám van, ezt sokkal szebben is meg lehetett volna oldani. Odafigyelés kérdése lenne, egy kis tervezés kérdése lenne, plusz 5 forintot kéne rákölteni minden rollerre, hogy ne legyen az az érzésed, hogy ez egy tákolt cucc, és akkor azt mondom, hogy igen, akkor van helye ezen a piacon.
Így viszont ezekkel a minőségbeli problémákkal, meg aggályokkal, meg lutrival, ami attól függ, hogy éppen melyik nap rakták össze Kínába, ezzel együtt azt tudom nektek mondani, hogy gondoljátok meg, hogy kellene nektek egy ilyen gép. Nem mondom, hogy ez egyébként nincsen marha jó áron, mert marha jó áron van. Tehát, hogy kicsit egyébként, ha rádobsz, akkor elérsz egy Segway ZT3 Prohoz, aminek ugye a 25 km/h limitje, de az nem véletlen, az is van itt benne nálunk, és hát hogy mondjam, ez egy nagyon más szint azzal menni, mint ezzel. Tehát, hogyha nem hajkurászod a sebességet, akkor igazából találsz alternatívát. Ha neked az a fontos, hogy két motoros legyen, és tudjál gyorsulni vele, mint az állat, akkor meg viseled el azokat a kompromisszumokat, amik minőség szempontjából jelentkeznek. Szóval, ennyi lett volna a Kukirin G2 Ultra. Ha kedvet kaptál hozzá, és szeretnél egyet vételezni, akkor van leírásban link, meg kuponkód is. Ha pedig még hasonló rolleres videókat szeretnél nézni a csatornán, akkor semmi más dolgod nincs, mint hogy jól feliratkozol, és ne izgulj, elkezdődött a szezon, ez az első fecske az idei évben, de fog még jönni rengeteg roller, rengeteg ígéretem van arra, hogy küldenek ide rollereket. Azon majd próbálok szelektálni, hogy ne csak egyféléket mutassunk be, és akkor remélhetőleg az idei évben is lesz egy csomó ilyen rolleres tartalom. Szóval, ha azokat szeretnéd megnézni, akkor iratkozz fel. Ha meg már úgyis fel voltál iratkozva, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Minden jót!